dans une usine au cœur de la Hongrie. Et derrière moi travaillent Tama et Firman qui viennent d'Indonésie. Ils font partie des nombreux travailleurs étrangers recrutés dans le pays, dont le gouvernement, ironiquement, est résolument hostile à l'immigration. La journée de travail se termine dans cette entreprise étrangère installée en Hongrie qui n'a pas souhaité être identifiée. Elle est de celles de plus en plus nombreuses dans le pays à recruter des travailleurs étrangers. Ces femmes sont venues des Philippines. Nous sommes autorisés à leur parler dans l'un des hébergements fournis par leur employeur direct, une entreprise de recrutement hongroise. Monette est arrivée en mai dernier. This place is very nice. It had, the convenience for all of us. They provide us a good home. Monette est parmi la centaine d'ouvrières philippines de son usine. I want to introduce you to my friend. This is my friend. Elles ont signé un contrat de 2 ans qu'elles espèrent voir renouveler. Ici, elles gagnent environ 600 € par mois, plus du double de leur salaire aux Philippines. Leurs frais sont pris en charge. It's very convenient to work here because you can take all the salary by yourself. I love the people here in Hungary because it's always smiling. Yeah. And the boss always say, good job. Good job. Very fast. Say thank you always. Yeah, they say thank Yeah. you. I don't think that we do feel like we're discriminated, but we feel like we're welcomed and home here in Hungary. So far, it's good, and we have a working visa for Schengen, so I can travel around Europe. I'm very, very happy. Yeah. Au printemps dernier, Viktor Orbán annonçait que le pays devrait créer 1 demi-million d'emplois dans les prochaines années. Le Premier ministre hongrois, pourtant ouvertement hostile à l'immigration, concédait qu'il faudrait recourir à la main-d'œuvre étrangère. Avec l'exil massif de travailleurs hongrois en Europe de l'Ouest, la main-d'œuvre locale fait défaut. Kosiani, à la tête d'une agence de recrutement, nous dit faire venir chaque mois plusieurs centaines de travailleurs étrangers, surtout en provenance d'Asie. En Hongrie, on les appelle travailleurs invités. A Covid hatásai után magához tért a magyar gazdaság, a munkanélküliség 3,5% alatti, és soha nem látott mértékben van most szükség fizikai és szellemi munkaerőre, köszönhető ez a növekvő beruházási igényeknek, és ezért mind a kisebb, mind a nagyobb vállalatok egyaránt Magyarországról is, de egyre jobban külföldről próbálnak munkaerőt keresni maguknak. Jelen pillanatban elmondható, hogy minden egyes harmadik országbeli munkavállaló 10 magyar munkahelyet ment meg, mert amennyiben ők nem jönnének, akkor a foglalkoztatóknak komolyan el kéne gondolkodniuk, hogy mely másik országban építsék fel a gyárukat, hogy ott megfelelő mennyiségű és minőségű munkaerőt találjanak. Une logique qui inquiète ce responsable syndical. Même si le recours à la main-d'œuvre étrangère doit se conformer à la loi hongroise, il craint que cela nuise aux intérêts des travailleurs hongrois. Et la protection des droits des travailleurs invités reste selon lui à prouver. Ugyanazok a bérek járnak a vendégmunkásoknak, mint a magyar munkavállalóknak. A probléma ott van több esetben, hogy a munkáltatónak szemben a magyar munkavállalóval a vendégmunkásnak biztosítania kell az étkezést és a szállást. Ez egy olyan pluszköltséget jelent a magyar munkavállalók szempontjából, amit, hogyha bérben fizetnek ki a magyar munkavállalóknak, akkor lehet, hogy többen dolgoznának magyarok annál a cégnél. Ez egy komoly konfliktust jelent, több bértárgyalás esetén. Le sujet est brûlant en Hongrie, où une nouvelle loi doit bientôt faciliter l'entrée dans le pays des travailleurs étrangers. En jeu, de grands projets industriels, notamment dans le secteur des batteries électriques. Le gouvernement a décliné mes demandes d'interview. Même silence du côté de plusieurs des entreprises que nous avons contactées, comme le géant sud-coréen Samsung, déjà implanté dans la ville de Göd, non loin de Budapest. Andrea dirige une association de défense des riverains qui dénonce de nombreuses nuisances.
Maria vit en face de l'usine dont le site est en expansion. Kis csendes utca volt. Az erdő az sokkal nagyobb volt, őzikék voltak itt. Lestük mindig az őzikéket, és hát ez eltűnt mind. És ez az iszonyatos forgalom, ez borzasztó. A létesítmény elkészült, illetve folyamatban van, hát egyre rosszabb a helyzet. És aztán beköltöztették a szomszédunkba 20-30 koreai munkást. Kosz van, gaz van, 2 méter magas gaz. Nem győzöm összeszedni a szemeteket, mert eldobálnak mindent, valószínűnek tartom, hogy más kultúra, és nem tudnak alkalmazkodni a miénkhez. Nous partons dans un quartier plus résidentiel. Ces hommes, fonctionnaires, ne veulent pas être identifiés. Ils dénoncent des infractions aux normes environnementales et de sécurité. L'usine fait l'objet d'amendes à répétition. Ezekkel a bírságokkal semmit nem tudnak kezdeni, és ez nem gyakorol hatást a gyár működésére. Mi hozzánk a gyár alap problémájából adódó zaj, vagy környezeti szennyezés, vagy környezeti terhelés mellett nekünk van még egy járulékos problémánk, ugye a szomszédunkba beköltöztettek egy munkásszállót csináltak egy akkor értékesített ingatlanból, ordítanak reggel, ordítanak este, ha úgy van, lehet ez a beszédkultúrájuk, de ez az itt lakók egy részét zavarja, köpnek. Itt ez nem szokás az utcán köpni, ők köpnek, rákognak. Mi eddig nem éreztünk ennek a gyárnak semmiféle pozitív hatását. Mindig elhangzik az az érvelés, hogy ez milyen jó a magyaroknak. Hát erre a gyárra fölvettek munkaerő megtartó támogatásokat. 100 gödi ember dolgozik a gyárban. 100. 5-6 ezer. Nous partons pour la ville de Kistelec, à quelques 150 km au sud de la capitale. Le groupe italien Prysmian, un géant européen des câbles électriques, nous a ouvert les portes de l'une de ses usines hongroises. Depuis l'an dernier, l'entreprise y a recruté une 60aine d'ouvriers venus d'Indonésie, faute d'avoir pu trouver une main-d'œuvre suffisante en Hongrie et dans les pays voisins. The strategy was obviously on the short term to culminate this difficulty of finding labor, and this turnover that was pretty persistent. Also to, in the long run, stabilize the workforce, because with a shortage of manpower brings a lot of overtime, and that creates more difficult work conditions. Cours de langue, échanges culturels, formation et même salle de prière, tout est mis en œuvre pour faciliter l'intégration des étrangers et leur acceptation. Firman travaille ici depuis 1 an. Il a gagné l'estime de son mentor hongrois qui appréhendait la venue des Indonésiens. Pár nap után már változott nagyon a vélemény sok mindenkinek. Az az igazság, környékben magyar nem akar jönni. 12 óra meg a hétvége. 20 éves gyerek nem jön ide 12 órázni hétvégén a tuti. Ők is 20 évesek, 20 pár évesek, a kalappal előttük. Vagyok 40 éves. Dolgozó. Őnek is majd 40 évig lesz idő. Even though it's working at here a little bit hard, I think it's good because everyone at here always help me, always teach me everything. They support us like career development, and then they provide us also with Hungarian language, and then I learn about the leadership, and I think a lot of opportunity that I will get in the Prysmian, especially in the Hungary. Avec un salaire 3 fois supérieur à ce qu'il gagnerait en Indonésie, Firman compte bien rester encore longtemps en Hongrie. Son rêve, devenir ingénieur. I think this is the future. This was supposed to be a pilot project which has the dream to expand to other countries. We are already present with Indonesians also in Czech Republic, also in Romania, but we are trying to do the same with our consortiums and bring employees that are already trained to integrate them in our company, not only in Hungary, but certainly throughout Europe.